DL650 véleményem szerint mindig is egy jó használható motor volt a Suzuki kínálatában. Én megjegyzem, a régi DL1000, illetve a DL650 közül nekem a 650 jött be, és most próbálva ezt az újat, hát ezt nem mondhatjuk, hogy szebb lett, de végülis jobban használható. Ami a legnagyobb feltűnést keltette nálam, hogy végre 20 év után ennek a blokknak megtalálták a programozását, befecskendezését, nincsen abszolút semmi nyomatékluk, nincsen benne, szépen 1500-2000-es fordulattól végzi a dolgát egészen addig, ameddig az elektronika azt le nem korlátozza, ez egy nagyon jó dolog. Frissült a vonalam, mondom én, nekem egy kicsit olyan elnyújtott lett, meg így a blokk környéke olyan rendezetlenné vált, de viszont funkcionális és nagyon egyszerűen értelmezhető a műszerfal. Kisebb szerszámkészlet segítségével van módunk még a szélvédő magasságát is beállítani, ez 4 csavart kell kicsavarni, becsavarni, és akkor el lehet találni az ideális pozíciót. A teljesítmény az elegendő tartalékokat rejt abban is, hogyha akár csomagokat fölrakunk, vagy egy utast a hátunk mögé, hogy lehessen vele kirándulni, ugyanakkor egy könnyed kezelhetősége van a motornak, ami a városi közlekedésre is abszolút alkalmassá tudja tenni. Egy ilyen mindenben olyan kis jó indulat, olyan semleges, ilyen igazi A pontból B pontba eljutós motor. És hogy még gondoskodjanak azoknak a motorosoknak is, vagy kedveskedjenek a tervezők, most már ezt a modellt is meg lehet kapni blokkolás-gátlós fékrendszerrel, ami mindenhogyan biztonságot nyújt azoknak, akikben azért még nincsen hosszú évek rutinja, és elég gyorsan is végzi az ABS a dolgát. Gondolom, hogy azért is tették ezt meg, mert nem is a teljesítmény vagy a gyorsulásból következik, hogy egy jó blokkolásgátló szisztémára van szükség, hanem az, hogy egy ilyen túra enduro, ez a 600-as, 650-es kategória, ez gyakorlatilag egy beszálló osztály, tehát valószínű, hogy sok újrakezdő vagy kezdő motoros fogja első motorjának választani. Őnekik ez mindenhogyan jól jön. Hát az elmúlt 3-4 év divatját hordozza magán, ő is itt fehér színben jelenik meg a tesztmotor. Én egy kicsit ilyen enyhe túlzásnak tartom azt, hogy a nem túl drága műanyagba megpróbáltak egy ilyen karbon mintát beleötvözni. Én szerintem jobb lett volna, hogyha inkább egy olyan anyagot használnak, amiről úgy valamivel több minőség sugárzik, de ezek abszolút részletkérdések, és tényleg szubjektív dolog, hogy ez kinek tetszik, kinek nem. Első blikre az ülés pozíció is tényleg kényelmes, tehát egy túramotorhoz méltó, a kormány közelsége megfelelő, ami nagyon fontos, egy nagyon jó tértkontaktot tud a motoros kialakítani a motorra, hiszen ez a motornak a kezelésében, irányításában, fékezéskor, ez mindenkor egy nagyon fontos dolog, és ami meg érezhető, följebb hozták a lábtartót, ami azért fontos, mert az elődnek a szabad magassága vagy dönthetősége az elég korlátozott volt. Ez így első érzése is biztos, hogy nagyobb dőlés szöget enged meg a kanyarokba, de ugyanakkor nem vált kényelmetlenné, tehát nem egy ilyen sportmotorosan az ember a nyakába húzta a lábát. Egy tényleg jól eltalált kis allrounder, ami túra endurónak van álcázva itt a Suzuki DL650 személyében.